arénában itt a Metro, az M1 híradó csapatát köszöntöm, és a Team Hashtag 1-es, a Wheelmaker Street Runners is megérkezik. Round 2. Főterv a célban. Zsebeházi Csaba, Tóth Zoltán, Lőrinc Ábel, Sziget Ágnes, Túri Attila, Tóth Dávid, Zoltán, Tóth László. Halló, Schumann Szilvia, Renoválai Robert, Sérber Csaba, Jónos Gábor. Csak a mosoly a végére, csak a kezek a levegőbe, csak bedobom magam előre. Dörzsök Péter, Tagai Tibor, Tóth Sándor, Zöldár Barbara, Maja Metzler Erzsébet, Vámos Gábor Mónika, Fábián Csaba, Karácsony Győző, Fodor Brigitta, Utasi Sándor, bravo! Nagyon jó vagytok, 350 kb. A nettó, még egy picurkával, 50 belül is vagyunk. Gratulálunk, a célban Kozák Zoltán és Gábor. Uvarossolja. Elit alakúak. Oreo, SRC, Kistrél, Hasemberek, Zoltán, Ládonyi János, Mester József, Soproni Brigitta, Nagy Péter, Válaszán Pályán, Hölgyeim és Uraim, Mucsányi Marianna, az MTV csatorna igazgatója, érkezik célba maratonitában. Bravo Marianna! Dávid Tamás, az Operaház trombita művésze. Gyerünk Tamás! Bravo Marianna! Kedves Tamás, most a fújhatatlan trombitát. Gratulálunk! Itt a mosváltó, a HP, a Running Team, TSPC. Nagyon jók vagytok. Good job. Outstanding. Remek végrehajtás. Mongolia. 3:55-ben még a bruttó is belül van. Kővári László, Rikon Britta, Superinfo, Pápai Csajos. Nagyon jó. Tovább Budai Sándor Götörvár. Szórádi Bence. Márton János. Slovakia is here. Asa Gunnarsson. Gratulálok a célban érkezőknek. Futópera, Fitbike jogi olkodó csapata, és egy látássérült kiváló maratonista, Ricu Tamás. Gyere Tomi, gyere! Módéri, Erdélyi Balázs, köszönöm a segítségét, Bíró Balázs, Darányi János, Metzger Balázs, Almási Katalin, Szenyán Zoltán. Érkeznek a szülinaposok és a vízplan. Szép volt a Fámi a célba. Zsolya Gábor. Az Emmi főosztályvezetője, Kálmán Dóra, érkezik középen a 30-szor. Bravo Dóra! Kerény András, Szabadi Zoltán, Varogya Viktória, Dobos Zsolt, Tabák Péter, Ürömi Rókás, Palitya. Most a mosoly, Rakatán, Ókán Attila,
Tikari Zsolt, Fazekas Bence, Gary White, Andrew Telefon Főhági, Renata Mariani, Amelni Péter, Andó Zsombor, Russia, Slovakia is here. Köszönet a jótékony futóknak! Outstanding. Kovács Rosi Erdei András, Zerke csapat, Their leaders, Belgium, Ukraine, Germany, France, Spain, welcome to the finish line. Wojciech, Poland. Rapor Dániel, Veres Attila, Team ULSS, Nicholas Thomas, Great Britain. Pakó András, Soltész Judit, Welcome to the finish line. Deli For Tamás, our Békás Kovács József, Dean Elliott, Great Britain. minden vasárnál mosolyog, All right, Great Britain, Czech Republic, Annie Young, France. Nicholas Thomas, Russia. Tóth Tibor, Udo Gergely, Visszakai István Bentő Róbert, Tomai Balázs, David Mama Fontes. László, Hello, the Scott, France. négy Scott, éget Poland. futóműve, Congratulations. That is one Hajnás Vacic Barcika, Sebastian is the role for France. Dobler Tóth Krisztina Poland. Novák, Everybody's here. Hello, all right. Kovács András, Balga Zsuzsi, Énes Mahor, Sárai Szabó Tamás, Russia, Romania. Welcome to the Kemény finish vagy, line. Martin. Varga Vivien, Mátrás Földi, Maraton a párosban, Great Britain. Zsefar Gábor, Great Herzog Britain. Tamás. Nicholas Rice, Jacobson, Sweden. Itt a Közös Sport Egyesület. Andrew Berkey, Great Britain. Bravo! Poland. Tóth Attila, Király Gábor, Kápolnás József, Vivian Lansford. Veres Téno, Arvikai Réka, Szakály Zsófi, Russia. Hans Kazakhstan, Thailand. Robert Jones, Great Britain. Szépen Zsófi, Slovakia. ügyes, Ryan Hall, Great Britain. Benoit Pouets, Belgium. Halló Benno! Gratulálok minden célba érkezőnek, bravo Timi, Papai Lórán, opera nagybőgős, Great Britain. nagybőgő nélkül, maratoni futó. Outstanding performances. Székely Mózes, maratoni futó. There you go, Reka. British, Costa Rica, South Africa. Avisai Saban, Ireland. Russia, France. Welcome to the finish line. Nice work, beautiful job. Under 4 hours. Nemes László, Horváth Ferenc, Magyar Róbert, Széle Dániel, és hölgyeim és uraim, Piller Adrien, maratoni futó! A Fejesi Kaposvári futó nagykövete. Molnár Tibor, Hegedűs Henrik, Nagy Gábor, Pató Anna Mária. 4 órán belül vagyunk. Gretta Krisztián, Mucsi Zoltán. Hajrá Pécs, gyere Zoli, Olá János, Tóth András, Ugyec Attila, Zámbó Tamás, Bárnéknél Szárci Veronika, Balázs család 1.0 és 2.0, Tempóék, Fit a helyen, és János Péter. Imi László, Séla István, Rúgos Szandra, 4 órán belül Halló László, Szerencsés Róbert, Bogoly
Ferenc, Macskai Máté, Szabó Csaba, Szabó Andrea, Apó Szászapás, Vanhori Dávid, Magda Gabriel, Botorokos Horváth Kata, Fülöp András, első, Zsengel Tamás, Genes Balázs, maximális Dondi Szilveszter, Kovács Rita első 30-asban. Szapoly feketénye, Papálint, AKK, stafétában az Ipsos ZRT. Négy órán belül Fudakendes, Mátra V1, Avai Péter. Angela Vitas, Happy Birthday! Libósz István. Turkey, France, Russia, Austria. Magyar Béla, Bereg Péter. Örvendi Noémi, Német Tibor. Mayer Gábor, Ficsor Gábor. Norbrenze a váltóban. Az ászlóval Ukrajna. Alright, Ukraine, congratulations. Nagyon jó futás volt, fantasztikus a hangulat. 4 órán belül vagyunk. Mindenkinek a irányfutói. Gratulálunk a 4 órás teljesítményre. Pártista Ferenc, Kis Péter, Óner Ádám, Egyszen van Adrien, Vonár Bence, Andóra. Gratulálok a célegyenesben és a Júda Magatádi Vas, Jermény, Gyenge Petti, Felázson Csongaberger. Gyenge Péter, boldog szülinapot. Zsengeli Bakás, Kimagváltó. Rövid Ervin, boldog szülinapot. Karazóber, Deák Alexandra, Lengyel Szabina, Szöngyer Mónika első 30-as, bravo! Párosban újra két balkezes, stafétában futóbuda, Vasik csapatát látjuk. Lorge Henrietta maratoni futó. Bravo Henry! Hatunk István, Máté Sándor, gyere Sanyi bácsi! Szilvai Gergely, Kósa Béla, Tápai László.
Károly, Béki Zsolt, Zöldi Zsolt, Varga Tibor, Magsava Nagy Róbert. Michael Burkhardt, Magos Sándor, Holland from the Netherlands, is Francisco Stavisky Poland. Avi Ferdinand, Poland, welcome to the finish line. szép volt, Várdi Zoltán, Benez Nikoletta, Rusznyák Rezső, Magyar Csaba, Kős Péter, Kis Zsófia, Nagy Balázs Árpád színész a Győri Nemzeti Színházból, maratoni futó. Megcsináljuk, Kozmanika. Jó mutatom. Johnny Sanabros, Canada. Outstanding. Wow. Full marathon. Gurai László Kevin Norbert, Kostenko Daria, első maratonia, fiúk a hátsó udvarból, Kevin Norbert, Saska Bálint, Bremmer Zsenge László, Ziegen Zsolt Kaposvár, Gyere Zsolti, 4 óra! Spanyolról, Outstanding. The third marathon finish right there. All right, Spain, welcome to the finish line. nagyon szépen megcsináltam. Engedjétek, hogy külön megköszönjem és gratulálja a 4 órás iramfutóink most érkeznek meg Fil Balázs és István Viszonyi. Köszi a segítséget! Nagyon jól voltam! Rácz Róbert, Vince Zsolt, Nagy György, Karácsony Béla, Karikás Csaba, Bolgár Endre, Czech Gábor, Cseh Attila, Győri Péter. Russia, Netherlands, welcome to the finish line. All right. Outstanding run, everybody. Beautiful. Czech Republic, coming through. Berlin, Belarus, Netherlands. Ardenny, Akinek marad egy kis eredmény, Zalewski, jöhet a mosoly a végére. Bravo! Great Britain. William Tókergő Moore, határbarát. Csúka tímea. and David Krause, Great Britain. Val Táska párosa. Karamani Taylor, Megtért István, Gulyás Szabolcs, Germany, Ambrus Károly, Nicolas, Hajrá Bolaj. nice job. Full marathon, full finish, outstanding performance, 4 hours. Nielsen, Anna Cartoso, Nielsen, Denmark. Program Szeged, Kalasz Fiúkabányából, Ready for anything, Stop producing, Netherlands. Gábor, Nagy Tibor, Lugás Krisztián, Vince Zoltán, Sütő Zsófia. Netherlands. Anton, Christopher, Varga Zsolt Péter, Teleki Béla, Jánosi József, Joe Bigger, Görög Tamás, Ülés András, Markány Johanna Mária, Roszkovi Zoltán, Great Britain. Varga László. And from all of Ukraine, Misal, Croatia, Anderson, Blair, Anderson, Sweden. Zsófi nagyon ügyes van! Dinyusnak megmondom. Björn Anderson, happy birthday! Outstanding run. New Green, China. Szép István! Ukraine, Natalie, Uruguay, Belgium. Denmark, Great Britain, Joe Kosh. Low, India is here, Poland, Finland, and Germany. Tegetezik a Teres Klára, Sándi Balázs, Szabó Zsolt, Barkabályi Péter, Fákja
Kónya Tamás. Melanie, Estonia. Széboszlávi. Szabó Csaba Kertes Balázs. Csinálva Tamás. Csapó Péter. Tiszta Gábor. Roland, Slovakia, Martina, welcome to the finish line. Farkas Dorottya, Hunyec Attiláné. India's here. Congratulations. South Africa. Steven Sussman, Steven. Nice draw. Russia, Greece, Sweden. Réhely Tamás. All finishing. Románc Linda. Bravo! Hiroshima, Osaki, Japan. Welcome Sweden, beautiful job, wow. Nice run. Poland, Israel, all in the finish now. Veres Robert, Szabó László, Gáspár Ferenc, Durman Robert, a maratoni futó. És Másztéréné Kocsis Szabolcs, Szak Robert, maratoni futó. Coming through, Dominique, Mohamed, Gagara, Morocco, and Mohamed, also from Morocco. Méhes Nóra 30-as, Bagoly Zsuzsánna maratoni futó. Mexico, Austria, France, Germany. Beautiful job. You should be proud of yourself. Did a beautiful job. Lithuania and Serbia, all here. Marcos Antonio Mate, Pásztor Sándor, Brazil. Lojkó Zoltán, Lilik Ádám, Schneider Ödön, Borsos Tamás. Good job. Giuseppe Berani, Italy. Laia, Laura Bocchi, France. Boldog szülinapot, Karos András. Good job. All right. Morán Szabolcs. James Springer, United States. Károly János, Sipos Csaba, Tóth Miklós Péter. Welcome to the finish line, France. Slovakia. Szép olvas emberek. Outstanding run. Bravo, Juan Manuel. Horváth Attila, Kenner Zoltán, Hosszú János, Szabó István. Congratulations. Near the 4-hour mark, Poland, Germany. Alright, Derek van. Szép volt Csabi. Alona, Kristinsa, Ukraine. Gornyacsomban élet utca. Nyesemény Kovács Márta, Tomi Kábor, Bagyú Gáspár, Kriston Brigitta, 30. Gyerünk! Gratuláljuk az első maratonistáknak! És mindenki másnak kerüljön! Nagyon szép! Marathon, Brazil, Macio Equenio. Gyöngyű tyúkot, géppuska lábúja, Prince Andrea, Kolekválicsa. Michael Brambellini, from the United States. Gabi Tomati, Finland, France. Romania, welcome to the finish line. There you go, congratulations. Nagyon-nagyon gratulálok a Budapest maratoni céljával. Welcome Spain, Australia, here, Romania. Dolne UHT, staféta. Bravo, Varga Pintér Marvel. Matt Stewart, Great Britain. Makovi Péter, Beregszászi Krisztina, Tarlóci Orsolya. Excellent job. Terenyeri Erős János, Piszker Zoltán.
Élő Gergely, suhanós Mackó. Pont jó a párosban. Kincses György, Szabó Zsó. Félsz Gergő. Maradoni futó. Lesz jövő, gyerünk Gergő a 30-ason. Denmark, welcome to the finish line. Beautiful job. Apuci és a szép fiú, Benyes Gábor, Lengyel Ákos, Seresvári Bence, Korán Pál, Tóth Zoltán, Némes László, Horváth Zsolt, Török Mária. The United States, Macedonia, France, Russia, finishing all together. All standing front. Táncolj be a célba! Fejlett fölött a kamera, dobj egy mosor! Kézzek között! Híres fölött! Bravo, bravo! Éljenek a vasemberek! Gyerünk! Elvás István! Dervészváros polgármesteri hivatala! Suhany! Karamolnár Krisztina Bakás! Szloboda Éva, Óvári Eszter! Isabel Parkinson, Great Britain. Austria, Alex Ford, Wolfgang Grooming. Pálos Gábor Nagy Tamás! Israel coming through. Donják! Russia, György! Szegyer Viktor! Monár Edith Ferenc Leonárd! Favók János! Gratulálunk! Congratulations. Nagyon jók vagytok! A 6 perces tempó! Félix Veronik, a Csikán István, Fajtos Adrien, Gábor András, Unte Ági, Vámosi Mákos, Borté Zoltán, Svoboda Ádám, Sziány Zoltán, Nekó Ferenc, Szedlák Bálint, Portugal, Adelino, Nicolas. Switzerland, Ireland. Back into the finish line. Put your hands down, maybe terribly. Smile. Switzerland. That is beautiful. Farkas Attila, Németné Rusa Krisztina. Very nice work. Gratulálunk! Forintos András! Switzerland. Bernárd Völgye! Szentes Gergely! Very good job. Spain, Germany, Esküvő Beneta, Sima Robert! very good job. Victor Manuel from Brazil. France, Lee from Spain. Pierre Ortiz, Sweden, welcome to the finish line. Outstanding. A 4B hajtó, Gábor János, itt van a jamaikai dobcsapat! Mark Marki, Maflacs, Nagy Ádám Dorian, Erlinger Alkoholfejt, 2-es csapat, itt az HBO alagyére. Romania, Juha, Valdez, Finland, Thomas Mitchell, Denmark, Croatia, Kovics Tamás, Stefan, good work. Csigi Ágoston, Poland's here. Francsics Krisztián, Congratulations, Michael, nice finish. Conlon, Smith, szép volt Vas, Conlon, gratulálunk Keremán Zsolt, Kövér Balázs, kísérő a Szabó Éva. Slovakia, Russia. Szilágyinél Szabó Mónika, Orbán Zoltán, Balcó Norbert, Nyígyesi Ferenc Gál Zoltán, Erdélyi Tibor,
Camila Oliva, Colombia. Outstanding run. Look at you. Colombia is here in Netherlands. Nagyon jók vagytok! Belgium. Here. 6 perces tempó! Markdown. Dollár Zoltán! Right, Czech Republic. Lukács Attila! Farkas Oszkály! Zimai Attila! Mikusi Krisztina! Tímár Petra 30-on! China. Ayman. Manuel Sanatato. Portugal. South Africa is here. Csinos Spányol, Pádászló, Attila! Fröli Georgina, Szabó Gábor, Jenei Zsolt! Good work. Nice Berze job. Ildikó! Congratulations. South Africa is here. Poland. Hol a mosoly? Italy. Welcome to the finish line. Fönn a kamera középen! Poland, Mexico. Slovakia, Germany. És Slovak. Huszti Móni boldog szülinapot! Outstanding. Romania. Slovakia is here. Vincentás Riker Zsolt, Alright. Smiling. Abu Hajnal, Kereméza, 188. maratonját futotta. Peter. Bravo! Éves Gabriel Nagy Zsolt! Nemetsz Attila! Belgium. Get your mind settled in marathon and hope you pleased it. Great job. Kösz a Suhanynak a segítséget, Közteke Péter, Fejér Ildikó, Farkas Gábor, Szeglédi Katalin, Berecné Marhás Andrea! Welcome to the finish line, Israel. Itt vagyunk a célban, óriási öröm. Gratulálunk! Ireland. Párosban jön a szépművészeti! Germany. Linda. Turkey. Linda. Denmark. Szabó Emese, Kovács Attila Herzog Erika, maratoni futó Esztergomból, bravo Era! Netherlands. Fritz. Lambert. Great Britain. France. Török Bálint maratoni futó! Kósa Dávid maratoni futó! Czech Republic. Germany. Alright. Sir Lancelot a célban, United States. Joel Stevenson. Barossal Erdőd István, Poland. Kassai Károly, Kassai Karcsi 15-ször a Budapest maraton céljában. There you go. Nagy Dávid először. Ibrahim Ali Wright from Russia. Russia, France is coming through. Roman Turkey from Russia. Mario Ronaldo, Germany. France. Netherlands. Real Nature, gratulálunk a célban minden futójunknak, nem csak támogatóink, hanem indulóink is ebben. Jápai János, Miova Viva, Tomcsi Zoltán, Austria. Mónus Lívia, Alright. Molnár Károly, Nice work. Italy. Paolo and Federica. hajrá Bosch! Great Britain. Poland. Belgium. Welcome to the finish line. Outstanding run, everybody. Full marathon. Under your belt. Beautiful job. Gratulálunk Gold Gábor, Britain. Netherlands. Limpek Lídia, Udvardi Dorottya maratoni futó, Marier Gáborné Edith a 30-as vonalon. Alright. Szép Zsófi, Orszokna, Gyerünk, Békési László, Bola Viktória, Kóra Márton, Johannes Zita, Attó Zoltán, Netherlands. Piotr. Staféta,
Krisztián. Szülinapján Kónya Mónika. Hol a szülinapot? Chance Stewart from Canada. Mr. Miranda, proud of yourself. Michael Hutchins, United States, Romania, Belgium. This year. Very good luck. Hello, Washington! Steszli Balázs jön, Kovács Szilvi, Várnai Tünde, Kisfőranyag, Kózes István, Györfi Miklós. Oké, itt vagyunk. Ezt megcsináljátok. Rendben van. Krisztián a célba! Lesz Krisztián! Gondolni annak! Kis András Kaposvári maratoni futó! Bravo! Zsulovics Judit! Maratoni futó lesz jövőre, gyerünk Jussi! Megvan a 30 Congratulations, Natasha. Sejtett dolgokat kívánunk és gratulálunk a maratoni teljesítéshez. Kovács Dániel Zoltán, Bakó Attila, Baba Éva, Magyarósi Zsolt, Szegedi Laci. Hálásan köszönöm meg a millióra 15-ösöknek, Litták Jani és Presovszki Roli. A Spuriram futói. Köszönöm szépen. Martin from Poland, 4:15. Outstanding run. Beautiful job. Dósa Krisztin, Állami Sábor, Bakusz Attila, Here at the finish line. Very good job. Bercsak József, Good job. Meszlen Zsolt, Italy. Gyergyákes Mária. Sweden. To the finish line. Óriási. Rák teljesítmény 4 óra 15. Oh, A nem very, very jelen good finisher. pillanatban gratulálunk. Outstanding. Look at that. Stefano, Marian, Sipos Sándor, Belgium, Belgium. Look at the Mané finish line. Vitálius Melinda, Ráclav, Poland, Slovakia, Kovács Czech Sándor, Republic, Farkas Tibor, Tanács Lajos, Uras Tamás, Happy Girls, Smile Growing, Diatron Székely, Funaformes, Keremes Gábor, this year, Horváth szülinapot Szendrei Szabó Tinga. Gratulálunk az opera váltójának, Haszki futóparti. Algeria, Jared Herzog, Morgan Cameron, Robert Husak from Czech Republic, Zakier Trends, Henrik Egy óra belül Sweden, gyermekszív közmond, Russia, Szű Anita, Etu Brito, Venezuela, Vízen Dániel, Ukraine, Great Britain, Alföldi Amazon, Tímán Tamás, Alasri from Great Britain, Japan, Ukraine, Poland, France, Switzerland, Kisi Arina, Tető Viktória, finish. Lászka János 29-szer érkezik célba. Óriási. Kispeti, Csővári Szabolcs, Bravo János, óriási. Stagár Estor, Gódi Árva, Ildikó, a Hungarotra Kft. jön, Csadári Valgádán, Kővári Krisztián, KPMG Korter, nyári gyerekek, Keszi József, 19. Lőrös István, 25. célba érkezése. Óriási! Very nice job. Szép volt, fiú! Look at that. Excellent. Outstanding. Congratulations.
Rikas Angels. Gratulálok a célban. Halhatatlanok. Daraklán. Kolasz. Yeti és a Gazella. Proud. Alright, Irvin, congratulations. Nice. Szabi Attila Várszegi Gábor, Berényi Gergely, Szabadilla, Hosszú Vasorsa, Izsó Nikolett Viktória, maratoni futó, Szabó Robert. Sweden, welcome to the finish line. Poland is here. This is it. Norway, Lind, Started, Slovakia, Thailand, Turkári Hán, Pilisika, Geri Dóra, Kállai Gabriella, Wagner Viktória, First marathon, congratulations. Székényi Miklós, Look at that. Varga Ágnes, Great Britain, Bóla Kovács André, Siona. We have Korea, Canada, Czech Republic, Norway, Poland coming in. And there is Great Szépen Britain. Évi, All right. gratulálok a célra érkezőknek, Vanyó Hanna, 30 kilométer, bravo Hanna, Dégi Éva, Kiszerényi, Fekete Mónika, Szántó András, Márkus Máté maratonfutó lesz jövőre, Híras Csaba, Nagy Zoltán, Csipak Péter. Sandro, Italy. Ez az, Allard Biller. Germany, Andy from Great Britain. Christian, Jackson, Denmark, Pino, Rafael Pino, Portugal. Orsós Feri, gyere, Richter, HR párosa, Pedro Vandrás, Kardos Lórán Imre, Szarvas Gábor, Siva Express, Ironman. Nyári Péter, Very good job. Great Irány Britain. Kapai, Kovács Gábor, Varga Zoltán, Szauder Gábor, Takás Klára, Olasz Anita, Poland. Welcome to the finish line. Great run. Füredi Gerda, 30 kilométer. Alright, Marco, Nasberg. France. Netherlands, Czech Republic. Turcsik Very Zoltán, good job. Kuti Márta, Hey, good Jögei work. Dávid, Finishing it. Csontos Ferenc. Itt a vége. Nagyon jól kész vagyunk. Remekül befejezte. Very nice job. Brazil. Welcome to the finish line. Fogarasi András, Dudás Zsuzsanna, Réfi Zsuzsa, Vörös Marian, Tóth Mirán. Benjamin Evans, Great Britain. Very nice run. Nagyon rendben vagytok. Pia. Brevák János, hajrá Duna Kessi, Kirpi Ferenc, Eri Györgyi, Simán Dietelka, Facsori Árpád, Fullerzik a Nagy Ági, Italy, Simon from Sweden. Very good job. Czech Republic, Belgium. Alright. Germany, Rafael Gross. Tamás Zoltán, Péter Zoltán, Tamás Gábor, Jenei Zoltán, Csupa Gábor és Zoli, egymás mögött Mókus és a többiek, Congratulations. Just over 4 Ogice Anna, Stoicsev Iván, Outstanding run. Austria, France, Great Britain coming through. Anna Zozó párosnak, Leaders, Dusan Hulik, Serbia, Poland, Charlotte and Jonathan from Great Britain. Javier, Spain, Dobrejági, Great Eder Britain. Tamás, Dobrejági és első ma
Kecskeméti György. Szilasi Tibor, Szilasi Árpád. Győri Márta, Sári Györgyi, gyerünk lányok! Szkverány Péter, Bobanszki Péter, Szabó Réka. Very nice. Bravo, csajok! Tracy Hill. Kisücki Attila, Coming through. Good Szabó job. Zsolt, Brecedán László, Görgényi Ági Kovács, Anett Antal Zsolt, Lépási György, Look at the beautiful Mandó smile. Krisztián. Very good job. Austria, Slovenia, Spain, Lithuania. Frida, up the finish line. Varga Dániel, pályáritre, Jesus from Spain. Kuczynski Krisztin, Bűdi Tibor, Tisza Újváros, és a Taps, és a Zúgó biztatás. From Great Britain flying from Australia. Nagyon jó vagy. Congratulations. Australia is here now. Russia, Greece. Gábor St. John's, Neighbor Austria. Navratil Tamás, Second marathon finish. itt a Papasz szuperváltója, Look at New Zealand, Finland, Australia again. Szirján Robert, Austria. Torches, Germany. Gál Skaper Hajnalka, Suvaszi Zsuzsa, itt vannak a 30-as lányok, Over to Mario, Romania. Zsuzsanna mindjárt, Daci Péter, Pataki Botlárka, Taiwan. Szakács Gábor, Natalie, France. Simsik Zoltán, Róka Laci, You just finished. Róka Laci 16-szor érkezik Denmark, célra. France. Mondhatnám úgy is, hogy öreg Róka, Excellent job. Vita Zoli, Kirkis Évi, Bence János, Bencéni, Nagy Judit, hajrá Paks, Morocco is on Saki. Very nice, Brennan. Slovakia is here. Jékli Mercedes, Horváth Zsigri Zoltán, Schmidt János. Gyere, gyere! Gyulai László, Lóri Tamás, Szerveti Csingléni, Lőrinci György, Markoni Kovács Katalin. Brenda Cody, Jön a Spár Frank szabátóba. Alright. Morocco, that's it. Africa is here now. Magni, Kollerszki, 30-as. Great Britain, Czech Republic, and the United States. Simon Viktória, Fehér János, Miller Krisztián, Konrádi Aranka, Halász László, Honvéd, kardiológia, Timár Klára, Szölincs Ferenc, Keresse Gábor Domos Tamás, Keskés Illik Molnár Rebeka, Richard Carter, Great Britain. Denmark, welcome to the finish line. Szőlős Jani tapasztalvány, Serény Katalin, Palkovics Péter, Gyere Peti, Mindalendre Lovászi Tibor, Lerecki Ádám, maratoni futó, Rosemary from Australia is here. Poland. Kis Laci, Szabó Marianna Momba, Very good job. Molnár Balázs, Fedé, Sweden, Carlos, and Dennis from Denmark. Didi. Garagonna, Andre Berezoltán, Szeneges Dávid, and over here, Fernandez. Monika, Balog Brigitta, Very nice job. Jenny, Bravo Móri, Great Britain, Gillian. Fugasz
Iko, Iskolika, Karsai Szilvi, Szilárd Jákob, Fenyősi Zsuzsanna, Hajrá Pécs, Bravo Zsú, Márki, Csuhai, Zsófi, Zakariás Géza 17-szer ér be a Budapest maratoni céljába. Gyere Géza! Miklós, Szalandrás. Hölgyeim és uraim, 31-szer a célban, Ladányi Róbert! Bravo, Robi! Robert, we got Finland, welcome to the finish line, Norway and Finland. Great Britain, David and James, finishing your marathon. Outstanding run. All right. Csak 30, nem Dragos Vera, Dunakeszi, Staneszki Norbert, Pap Júli, Szalmári László, Somfai Gábor, Fenyősi Gábor, Tivodori, és köszönöm nagyon nagy szeretettel 4 óra 30-ra Dragos Veronika, Bakos Gábor, a Spuri iramfutók munkáját. Nagyon-nagyon rendben vagytok. 4:30 pace runners have just arrived. Abdul, great work. 4:30 marathon. Szép, hogy Zsuzsi. Welcome friends to the finish line. Great Britain. Good work. Igen, igen. You are still fresh. Szaniszló Miklós, Szaniszló Gabriella, 30-on, párosban Márti és Adri, a 30 kilométeren Drozdányi Zsumor érkezik meg egy látássérült kiválósító. Tigra staféta. Varsányi Kata, Tóth László, Sándor Csaba. Molnár Dorotka, Diana, 30 kilométer. Varos István, Mohácsi Norbert. Zolin Regina, maratoni futó. Ukraine. Jan Geller, Netherlands. Alright. Beautiful finish, family together. Lots of smiles. A beautiful way to finish a marathon here in Budapest. Nyestepán, Kornélia, Hegedűs Krisztina, Kis Sándor, Fuss, Halas, Diószegi Dániel, Gazonyi Melinda, Csesztei Richard, Denmark. And Daddy's here. James. Bolgói Gitta, Fábri György, Török Zoltán, Doboskata, Balázs Ferenc, Belgium. Nagy László általános iskola, Lázár János, Sincsik Ágnes, maratoni futó, Sosnyik Morgaván Mónika, Germany, Monica and Victor, welcome to the finish of your marathon. Beautiful job. Nagy szélű Atiszolci Zoltán, Fő Zsuzsanna, Éliás, Mihály Takács, Lajos, Vince Lukás, Molnár Gábor, Vörösné Hunák, Andi Kaposvár, Dori János,
Fekete-Hegyi. Attila from Kazakhstan, Czech Republic, third from Germany, and Magda from the Czech Republic, finishing London, Italy. All right. Very nice job. Denmark, United States, Great Britain, all together. Hey! Tilly and Ole. Cseh László, Szentrei András, Illés Gábor, Nagy Dóra, Ádám Roland, Móri, Lányom, Joseph, Szász Spain, Renátó, Baranyi Gábor. Ireland, Russia, Ukraine, Játékszín, Wonder Womans, Bravo, Szakra Alexandra, Tatman Zoltán, városban jön a Spartians városa, Kelemen Sándor, Horváth Áron, Norbrainzer, Tóth András, Margaréka Vajda Klára. Molnár Balázs, Forgan Dániel, Pat Gyöngyi, Tóth Gábor, Fotoncsok, Főző Tibor, Stafétában a Suhany csapata. A Guide 3 és a Guide 2 köszönöm nagy szeretettel. Nagy Máté, Kárpáti Attila, Véres Attila, Nyesni Csaba, Tóth István, Hartwig Balázs, Rákai Péter, Berg Ferenc, Balog Erek, Szilágyi Csongor, Horváth Ferenc, Farkas Béla, Lerem Viktor, Bogdán Natália, Haris Csaba, Molnár László. Iván András, Bejösi Ildikó, Becségi Mária, Miskolci Márta, Gólya Zoltán, Erdei Dóra. Helyzet csak a Győri Tamás, párosban a Száguldó Kukoricák. Barbie és a fiú, vízügyre fel, cukrászda van a végén, Szondis hölgye. Kudrinkovca, Book Expo, nem tudom gár, Harcseknélának a Széla, Rozmánné, Margó Aronka, Huncutrunkák, White Sox, Molnár Csilla, Vince Rita. Romász Gábor. Very good job. Szép a Bébi! Nagy Milán, Dunai város, Rina Marcel, Jász Apáti, Bétót, a Kecskemét. Nagyon jó. Pető Dávid maratoni futó, Csatlós Áron maratoni futó, Tóth Gábor is maratoni futó, Bine Andi, Szörcsök Krisztina, Pénzes Dorota maratoni futó. Nagyon